A Balaton-felvidék Lankáin, Szentantalfán járunk. Itt a Névegyvölgyben kezdődött a dobosi pincészet története, ami egészen 1721-ig vezethető vissza. Ez sok generációs történet. Sajnos megszakadt a múlt században, sok minden közbejátszott ebbe, hogy majdnem nulláról kellett indítani. Egy nagyon pici földterületet sikerült az apai örökségből visszavenni, meg a szőlő szeretetét, meg a bor szeretetét. 800 háztály szőlőt engedtek, én a TS-ben dolgoztam, és amikor megnősültem a feleségem nevére, még lánykorában még egy 800 ölet vettem. Ez volt a kiinduló, és amikor láttam, hogy van bennünk képesség, meg akarat, akkor ebből meg lehet élni. Fokozatosan elkezdtük telepíteni. Igazán 1992-ben volt, amikor úgy határozottan egy OTP hitele, mert 5 gyermeket neveltünk, nem volt tőkénk, azzal indítottuk, és fokozatosan ma 30 hektárt művelünk. Ez a művelés azonban cseppet sem könnyű feladat, a talaj ugyanis feladja a leckét. Erre azt mondta egy geológus, ez egy geológiai szemétdomb. Itt, ahol most állunk, ez egy nagyon kötött és köves, nagyon-nagyon nehéz műveleti föld, de finom borokat ad. Ma már Dániel 2 fiával, Győzővel és Bálinttal dolgozik együtt a pincészetben. Bálint ugyan kamaszként még azt gondolta, hogy más pályát választ, de édesapja szőlő és bor iránti szenvedélye őt is magával ragadta. Apának volt egy olyan nagyon jó érzéke a gyerekekhez, hogy mégis úgy vezetett bele minket a szőlészetbe, meg a borászatba, hogy mi azt észre se vettük. A szőlőműveléstől az én feladatom addig tart, míg a kész palackos címkés bor bekerül a raktárba, és ennek az összes velejárója tartozik hozzám. A dobosi család biotermesztést folytat, amivel ugyan nem egy könnyű utat választottak, de Dobosi Dániel hitt abban, hogy ez fontos kitörési pont lesz a szőlőtermesztésben. Egy biogazdaságban pedig még nagyobb szerep jut a gépeknek, a talajmunka itt ugyanis rengeteg feladatot jelent. Nálunk talán annyival másabb, mint a konvencionális szőlőművelésnél, hogy mivel nincsen gyomírtó, ugye a sor közt is pluszban művelnünk kell, és ugye majdnem ahányszor megjárjuk a sornak a közepét, az átlag évben ilyen 7-8 alkalom, legalább annyiszor ugye ott is meg kellene járni a szőlősor alatt. Ugye a normál borászatoknál évente egyszer megjárják, meg 2-szer gyomírtóval lefújják, és ez le van tudva. Tehát nekünk ezt ugye a többletmunka ezt megcsinálni. Kisebb gépek voltak, de mivel ilyen sok szőlő lett, és apával ketten traktorozunk, azt vettük észre, hogy kevés az idő, tehát valami olyan irányba próbáltunk elindulni, hogy egy menetbe 2 sort tudjon megcsinálni, és ehhez nekünk kicsik voltak a gépek, tehát nagyobb gépet kerestünk, amivel ugye egy menetbe a sorrajművelés 2 oldalt megbírunk csinálni, ami az eddigi gépekkel nagyon nehezen volt kivitelezhető. Így aztán a pályázati lehetőséget kihasználva megérkezett a gazdaságba az új piros erőgép. Ez a széria 100-tól 130 lóerőig terjedő teljesítménykategória, viszont hozza a nagygépeknek a kényelmét nem csak a fülkében, hanem mondjuk elektromos kihelyezett szelepek hátul, fokozatmentes váltó, rugózott elsőhíd, ugye ezek mind-mind a napi munka során nekik nagyon nagy előnyt jelentenek. Ugye a fokozatmentes váltó az önmagában a kényelme mellett azt a funkciót is hozza, hogy mászófokozattal gyakorlatilag rendelkezik, tehát 0-tól 40 km/óráig bármennyire beállítható, a legalacsonyabb akár 0,2 km/h sebesség is, és ugye itt a művelésnél ezek fontos dolgok, illetve a dimbes-dombos vidék miatti összkerékhajtásnál fontos az, hogy a rugózott híd ugye téveszme az, hogy valaki azt gondolja, hogy ez csak a kényelemről szól, a kényelemről is szól, de a legfontosabb, hogy ott 2 nagyon erős munkahenger folyamatosan a talajhoz szorítja az első kerekeket, és egy állandó összkerékhajtást, amit ezek között a körülmények között azért ki lehet használni, biztosítja a gépnek. Van néhány olyan szempont, ami a kertészetek és szőlészetek tulajdonosai számára különösen fontos akkor, amikor erőgépet választanak. Gazdaságos üzemeltetés, megbízhatóság, a kényelem,
Az elmúlt években ez nem csak a szőlészetekben, hanem általában a mezőgazdaságban mindenhol bejön. Ugye egyre kevesebb a gépkezelő, egyre kényelmesebb munkakörülményeket szeretnének, vagy mint itt, ahogy a tulajdonosok például bent ülnek, azért a hosszú munkanap azért kevésbé fárasztó egy ilyen gép kényelmében, és hát azok a plusz apró kiegészítők, hogy mennyire alakítható a gép, például a sárvédőt kellett átalakítani, hogy nyomtávon belül legyen, alacsony a gép súlypontja, emellett ugye nem jelent problémát az, hogy nagyon szűkre rakni a nyomtávot. Ezek meg mind-mind befolyásolják ezt, hogy kényelmesen és biztonságosan tudjanak dolgozni. Dobosi Bálint elárulta, hogy őt a traktor extrái is lenyűgözték. A fokozatmentes váltó felülmúlta az elvárásaikat, de az ülés, amit automatikusan a súlyukhoz állít a gép, szintén sokkal kényelmesebbé tette a mindennapos munkát. A dobosi pincészet számos díjat elnyert már boraival, arra pedig különösen büszkék, hogy kétszer is megkapták már az Országház bora címet. A főfajta itt a Balatonfüred-Csopaki borvidéken az olasz Riesling, és ennek elég széles skálája. A legnépszerűbbek a könnyű, friss olasz Rieslingek, de ugyanebből készülnek a hegyborok, ami már egy nagyobb testi borok, meg külön készülnek még a dülőválogatások is. A 2023-as év egy nagyon nehéz év, de a végeredmény nagyon jó volt. Az ősz csodálatos, beérlelte a bor, a szőlőket, és nagyon jó borok készültek.